magyar felsőoktatási intézmények számára rendkívül komoly kihívást jelent, hogy gyakorlatorientált képzési szemléletmódot tudjanak megvalósítani. Ez ma már egy korszak kihívás, és erre ad kitűnő megoldást a duális képzés, hiszen gyakorlatilag kétpólusúvá teszi a képzést, és kiléphet a hallgató az egyetemi falak közül már az első hetet követően, és megtapasztalhatja a vállalati közeget. Ez egy olyan remekül felépített konstrukció, mind három résztvevő nyer. Nyer a hallgató, nyer az egyetem és nyer a vállalat. A legnagyobb nyertes talán a hallgató, ahogy mi tapasztaljuk, hiszen ő a konkrét munkatapasztalaton kívül elsősorban, ahogy mi látjuk, a szociális képességeit, készségeit tudja legjobban fejleszteni immár felnőtt közegben. A második legnagyobb nyertes a vállalat, hiszen nagyon olcsón tud toborozni új munkavállalókat, illetve tudja mélyíteni a kapcsolatát az adott helyi egyetemmel. De nyer az egyetem is, hiszen ő pedig a vállalati kapcsolatait mélyíti el, illetve egyik egyetem számára sem mindegy, hogy a portfóliójába be tudja helyezni, hogy gyakorlati képzési helyei vannak.